Minden nap. No, mondasz valamit, vagy kiverjen belőle? Mozdulatlanul várnak. Legyen már benned egy kis emberség. Üssél neki vissza, hát üssél neki vissza. Üssél vissza, hát akkor meg. Mert én foglak megütni majom. Ám amikor elmegyünk, Meg bejössz, az még kellett se fogorlásra baszod az ember. Nem bír fogja akkor a kezet, nem kötelező. Na, nyugi van, Miki. Jajjaj, Jézus. Jézus. kezdetét veszi a kaland. Jézusom! Te budinő, te köcsög, te faszopó. Gyere csak itt, adok én neked. Egy klasszikus családi viszály. Röviden szubszegrenket nem Isten világban. Soha nem bántalak, soha nem hagyjak el. Csak most hogy bocsássam meg. Szopja a picsáját, elindulhatod a szárnyinak! Annak a franci kurvának! Rossz kapcsolatok. Azért kapod, mert engem nem fogsz megformázni. Megérted? Ki akarok engem még egyszer, nem. Egy tiltott szerelem. Szeretjük egymást, kész. Legelején kellett volna tiltani, nem Érted? most. Én a 3 éve zajlik, Miki, nem mondjad nekem. Ha 3 az éve égtől tönkre a mentem. földig pattog, akkor is Érted? együtt leszünk. Hát te! Egy legendás harc. Jaj, úristen! Jézus, Jézus! Anyádat! Öreg vagy tényleg a picsánkba! Öreg vagy! Bászom a kurva anyát! Megmondtam, hogy meghalsz! A bászom a szádat adtak! Öreg ember kell a miattba! Följön tartva patart vele! Öreg ember kell neked! Megmondtam! A kurva anyádat, hogy szétjék le! Ha idén tavasszal kalandra vágysz, Megeteted? Vagy hogy gondoltad, te menő vagy, sztár vagy? A gecibe se vagy sztár, bazd meg! Ózdon vagy menő, de itt nem, itt, tudod mit? Hallod? Itt Bátonban labdában már nem rúgol. Adjad már, ne játsz a hülyét, bazd meg, Ózdon játsz meg a hülyét, ne itt, Ózdon lent a sintereknél. Hogy nézel ki? Miért, hogy nézel ki? Hát nézek már úgy, mint ki, bazd meg. Hát olyan vagy, mint egy pitbull. Én majmot lát. Hát olyan vagy, mint egy pitbull, bazd meg. Nem is tudom, hogy tudtam veled lefeküdni. Hát én úgy tudtam. Nem értem meg azt, hogy tudtál felcsinálni, bazd meg. Nem voltál jó az ágyba. Nem tudtál elégíteni, ózni vagy és sinter vagy. Szopjál, gecinek. Te nem látod még a stílusét, tehát én nem tudom, hogy kinek a bére mondani, ez olyan, mint az állat. Igen, sítre való vagy, sítre való vagy. Többszörös visszaeső vagy, sinter vagy. Lopsz, csalsz, betölsz. Igen. Miket csinálsz még? Normális életed Igen, nincs. bánok. Egyedül nem merne jönni Bátonba, tudod mi kell jönni? Pitbull kutyákkal, meg tudod mit kell jönni? Gorillákkal, sittesekkel. Egyedül nem merne jönni, mert faszokon köcsög. Igen. hamarosan a mozikban.